legfontosabb az életemben az, hogy olyan szerencsés ember, gyerek voltam, hogy apám hegedűt adott a kezembe, édesanyám pedig könyvet, nagyon fiatalon. Édesanyáról mindig úgy szoktam mesélni, hogy az államarcú asszony. Tudnék, ő állandóan mesélt. Pici gyerekként, mai napig előttem van az arca. Tőle hallottam először például a Kocsonya történetét, és a rengeteg miskolci történetet. Életemben beszélhetnénk tárgyakról, szobrokról, terekről, színbaterasztról, József Attila szoborról, sok minden másról beszélhetnénk, amihez közön volt, a kandeláberekről. De valójában ez olyasmi, mint a tortán a dísz. Tehát a tortát nem a díszért szeretjük, hanem azért, mert jó, mert ízletes. Nem kell a múltat végképp eltörölni, hanem a múltat használni kell a városépítészetben. Meggyőződésem, hogy nincs más olyan város, amely ilyen hihetetlen kulturális örökséggel, természeti adottsággal, épített örökséggel, szakrális emlékhelyekkel rendelkezne, mint ez a város. És semmi más nem tettem, mint ezt próbáltam összerakni és megmutatni az embereknek. Hatalmas elismerés, és hatalmas elismerés azoknak, akik úgy gondolkodnak a városban, ahogy én. Mert ezt nyilván egy olyan közösséggel értem el, akiknek örökös hálával tartozom.